Jó estét kívánok, kedves nézőink! A férfi kosárlabda NB1 A csoportjának találkozóján, ahol a ZTE az atomerőmű SL gárdáját fogadja. Tiszta pirosban az Atom, tiszta fehérben a ZTE. Az ugye nem kérdés a mai mérkőzés, hogy ki az esélyes. De az első pontot az ZTE szerzi. Méghozzá Darling Cole révén. Az zalaegerszegiek, az a tipikus szegény embert még az ág is húzza. Váltottak légiósokat az zalaiak. Aztán Zambic megsérült a Mafca elleni találkozón. Közben Nathan Healy egy nagyon komoly problémával küzd. Hazautazott Amerikába. Belgrádban van Zambic. Tehát a legjobbját elveszítette az ZTE, reméljük csak átmenetileg. És előtte pedig nem igazán ment az zalaiaknak. Baki, lejárt a támadóidő, jöhet majd az ZTE. Az atomerőmű kezdőjében 5-össel Szabó Zsolt, Harry Daggett 9-essel, 11-essel Jared Jones, 12-essel Baki Gergely, illetve 21-essel John Robertson. A zalaiaknál Ilic közben egy 2-essel, 11-essel Kertész, 12-essel Gáspár, 14-essel Ilic, 15-essel Tamir, illetve 22-essel Darling. Tamir botlott meg egy pillanatra, és tolta ki Jones az alapvonalon kívülre, ezért a falt az egerszegi játékosnál. 4-0-ra vezet az ETE egyébként. A Baki kérte el a labdát Robertsontól, ismét csak Tamir ütközött, jól járatják körbe a paksiak, Tamir pedig szedi a lepattanót. A vendégeket Branislav Dzunic, illetve Schmidt Béla irányítja, az ETE-t Milos Porár, valamint Henrik Robert készítette föl a találkozóra. Tamir picit röviden engedte el, látszott a mozdulatán is, hogy bátortalan volt, és egy támadót Jared Jones követett el, jókorát taszított Daniel Tamiron. Ezt vette észre kapitány Gellért, egyébként a két segítője Balogh György, valamint Gelencsér György, a találkozó ellenőre pedig Várhalmi Zsolt. A bajnokság harmadik helyezettje, illetve az utolsó összecsapása ez. Az első meccsen ugye kettős találkozót rendeznek ma a Városi Sportcsarnokban Zalaegerszegen. Az ETE női együttese óriási meglepetésre az utolsó 1000 másodpercben szerzett kosárral legyőzte a Peac gárdáját, tehát egy győzelem már van. Hát a másik mérkőzést úgy tituláltam, hogy valami borzasztó nagy csodának kellene történnie, hogyha az ETE meg tudná verni az Atomot, de azt hiszem, hogy erre a legelvakultabb zalaegerszegi szurkolók is csak nagyon-nagyon félve gondolnak. Az Albakomp ellen szerezte egyetlen győzelmét az ETE, az sem volt egy egyszerű meccs, egy fogcsikorgató győzelem, azon kívül hát idegenben jókor az akókba, hazai pályán azért szűkekbe, de azért belefutott az ETE. A legfájóbb a Nyíregyháza, illetve a Mafca elleni nagy kosárkülönbségű vereség volt. Ezt azért nem tudta olyan egyszerűen megmagyarázni a szurkolótábor önmagának, hiszen átrobogott mind a két együttes az ETE-n. De hát valamikor csak eljön majd az a feltámadás, amire mindenki számít. Daggett, Baki,
elengedi a távolit. Az Ilic gyűjtötte be, aztán gyorsan Kertész ölébe, kezébe nyomta a labdát. 4-2 a találkozó állása az egerszegieknek. Egy borzasztó erős Paks a vendég tehát Zalaegerszegen. Ilic. Nem fújtak semmit a játékvezetők. Talán ez volt a helyes döntés. Jó a kosár. Daggett. És még dobhat majd egy büntetőt az Atom. Négy és a büntető még következik, ha bedobja Daggett, akkor de nem dobja be, így viszont már 2-vel vezet a pécsi együttes. Tóth Ádám szedte a pattanót és tette föl. Azért az ritkán fordul elő, hogy büntetőt követően támadó pattanót tud szerezni az ellenfél. Most megtette ezt az Atom. Kertész. Megint csak érezni lehetett egy picit Tamiron, hogy félve engedi el. Baki emel be egy 3-ast. Négy 9. Kertész. Ilic. Jó a kosár. Nem annyi Ilicnél. Itt is még van egy plusz dobás a vonal mögül. Ez is bent van. 5 pontos Ilic, illetve Cole egy duplával. Így alakult ki a 7 pont az alai oldalon. Daggett 2 dupla, Baki egy tripla, illetve Tóth Ádám egy 2-essel. Ez pedig a paksi pontok szerzőinek sora. Daggett nagyon nagy kedvel játszik az amerikai fiú. 7-11. Túl vagyunk most már az első etap felén. 4 ponttal vezet a Paks. Darling. Kertész volt kénytelen szabálytalankodni. A jobb oldalon indul a Daggettel szemben. Tamir helyén Cinger a folytatásban. Lekli lábadozik. Rá bő egy hónap múlva számíthat az ETL, legalábbis reményeink szerint ott lesz már végre a csapattal, hiszen tőle várja mindenki a megváltást. Illetve nagyon-nagyon szurkolunk Nathan Healynek, hogy mielőbb gyógyuljon meg, aztán ismét öltse magára a kék-fehér mezt. Csere Szabó helyén 11-essel Gerard Jones. Tóth Ádám dobhat 2-t. Az első bement, a második kimarad. Tóth Ádámot ugye ismeri mindenki Zalaegerszegen. Sok mindent nem kell róla mondani. Ilic. Daggett. Necces labdát adott, de eljutott a címzettig. Jones. És egy időkérés az alaiaknál. 7-14. Valamivel kevesebb, mint 4 perc van még hátra az első etapból.
alapról hozhatja a Zete 7-14-nél, aztán itt az időkérés alatt kollégákkal kis kupaktanács, hogy Dugat vagy Henri Duguay. Itt már minden variáció szóba került, nem tudjuk eldönteni, mi a jó válasz. Elnézést érte, hogyha az amerikai fiú nem úgy ejti, vagy nem úgy mondják a nevét, mi Duggatnek fogjuk, aztán majd a szünetben megpróbálunk értekezni valaki hozzáértővel, hogy valójában mi is helyes válasz erre. Még egyszer elnézést érte, hogyha hibázunk. A Robertson. Jones, aztán Tóth Ádám. Egy szép szerelés. Darling ért oda ideje korán. Ő nyúlt közbe jól. Velkei az ujjával küszködött jó darabig. Egy labdaérintést követően rosszul nyúlt a labda felé, aztán alaposan meghúzta, megzúzta az egyik ujját, hagyott is ki meccset, de aztán szükség volt rá. És mondom, azt kis élt el, hogy muszáj volt felépülnie. Említettem, hogy Rade Zambic megsérült, ő még sérülten is vállalta a Mavcellini derbit, de hát utána pedig egy palackbokával jött már ki az öltözőből, egész úton jegelték a lábát, még a benzinkúton szereztek egy jó kupac jeget, aztán azt olvasztotta fel a lábával, még hazaért Budapestről. Zambic. Robertsonnak volt 2 jó büntetője közben, amíg elmeséltem mindezt. Ilic. Mohácsi. Lehető legjobbkor volt a legjobb helyen. Zinger nem fért a labdához 7-16-nál. 2,5 perc van még az első etapból hátra. Jones. Hát most már eljutott arra a szintre ez a derbi, hogy ilyen kellemes edzőpartner lesz az Zete, legalábbis a látottak alapján, hiszen Kénye kedve szerint éri el a kosarait az Atom. Az alaiak pedig próbálkoznak, küzdenek. Lejárt közben a támadóidő. Hát valami hasonlóról beszélgettem az előbb. Jones a harmadik duplája. Jön vissza majd Gáspár. Hát azt nem mondom, hogy félháznál többen lennék, nem vagyunk. Hát talán egy picivel. 1800 ülőhely van az egerszegi csarnokban, hát jókora foghíjak vannak, a szemközti oldal még csak-csak, de hát az alattunk lévő, amit a kamera nem mutatott, azért közel sincsenek ennyien. De mondjuk azt, hogy félház. Ami a 900 környékén, meg mondjuk a körben palánk mellett állók még. Ez meg az önbizalom hiány Velkei részéről. Zinger megy le, 9-es számot mutatta Gáspár, és ő jött vissza. 1-0-9 van még hátra az első etapból, 13 ponttal vezet az Atom Zalaegerszegen. Dugat tette tovább Jones, nagyon magas ívben, ez most a gyűrű szélét érte. Most már nincs hátra egy perc sem az első felvonásból. Dugat 8 pontnál jár, 7-22. Darling. Jó a kosár, és még dobhat egyet majd. Akkor Darling.
És időkérés a vendégeknél. Branislav Dzunic hívja oda a piros mezeseket. 17,7 másodperc, tehát az utolsó támadást ők vezethetik, hogyha végig kijátsszák majd, vagy közel végig kijátsszák majd a támadóidőt. 9:22 tehát. Az egerszegiek már a pályán, és lassan érkezik vissza az Atom is. Szabó Zsolt, Tóth Ádám, Daggett, Robertson, illetve Baki. És egyet dobhat még Darling. Jó, a plusz 1 is 5 pontnál. Darling 5 pontnál, Ilic így 10 az Eténél. Egyébként a Torcida, az egerszegi Ultra csoport egy transzparens feszített ki oda a Paksi palánk mögé. Healynek kívánnak jó egészséget. Az utolsó pillanatban még a Daggett szerzett egy 2-est, így 10 pontnál jár. 10-24, 10 perc játék után a paksiaknak. Vannak még feliratok ezen kívül is. Ugye, nagyon komoly nyomás alatt volt az ET, amikor nem jöttek az eredmények, mármint a klub. És ugye kénytelenek voltak váltani. Hát aztán nem úgy jöttek a dolgok a folytatásban sem, ahogyan várták Zalaegerszegen. Hát volt azért némi nemű szóváltás a klubvezetés, illetve a B közép tagjai között is. Hát most már nagyon nincsen B közép. Hogy jó döntéseket hoztak-e azzal, hogy engedtek a nyomásnak, ezt meg nem mondja senki, hogy mi lett volna, ha ez ugye kosárlabdában, sőt a sportban nem igazán játszik, mint szokták mondani. És ezzel azt hiszem, hogy továbbiakban nem is nagyon kell foglalkozni, előre kellene nézni, és minél előbb kikászálódni ebből a... Hát nem gödör ez most már, valami Mariana Árok-szerű képződmény, ahol az ETL jelen pillanatban leledzik. Velkei, Darling, aztán Mohácsi, Darling, Ilic, Daggett kezét fogta meg egy pillanatra a Velkei, ezt volt kénytelen elkövetni, hogy ne érjen oda pillanatok alatt a paksi alakulat a Zalai palánk alá. Így oldalról jöhettek, és az a falt ugye felkerül a táblára. Jelen pillanatban ez az első hiba a második felvonásban. Egy távoli, ez bepottyan Robertson. 4 pontos, 2 büntető, meg elnézést 5 pontos, ez a 2 büntető, meg ez a távoli. 2-est írtam a 3-as helyett, amit most gyorsan korrigálok.
10-27. Darling. Ez most nem megy be, Mohácsi ment el a pattanóért. Velkei, ez sem megy be, Darling. Meg ez sem megy be. Baki, illetve Darling egyszerre nyúltak a labdáért, végül aztán az egerszegi csapat hozhatja majd alapról. A labdát Velkei, helyén pedig Kertész a folytatásban. Valamivel több mint 1 perc telt el a második felvonásból. Kellemes előnnyel áll a paksi alakulat. Gáspár. Kertész. Tóth Ádámnál a hiba. Daniel Tamirral szemben követette a szabálytalanságot a játékvezetők szerint. Dobhat 2-t majd az izraeli fiú. Kimarad az első. A második bent van. Tamir a harmadik pontszerző Zalai oldalon. 11-27. Robertson. Körtélyes is a pályán 4-essel. Szabó Zsolttal szemben Gáspár szabálytalankodott. Oldalról jöhet az Atom. Baki. Ő is hosszú-hosszú éveken keresztül Zalaegerszegen pattogtatott. Aztán Paksot választotta ő is. Darling. Egy időben Kis Zetének is titulálták a paksi csapatot. Szóval nagyon sok zalai játszott az atomerőműben. Gáspár emeli föl a távolít, ez is hosszúra sikerült egy picit. Daggett teszi tovább. Robertson, aztán Baki átadásába bele tudott nyúlni még Tamir. Körtélyesi elől paskolta ki a labdát. És a Branislav Zunic pedig sokáig Zalaegerszegen játszott, még aktív korában. Volt az ETE edzője is. Még egy tripla. 13-nál Harry Daggett. 11-30. Göcsej kupán még szenzációsan játszott az egerszegi alakulat. Megnyerték a rangos tornát. Döntőben a Körmendi csapattal találkoztak, és egy nem kis hátrányból végül fordítottak, és látványos játékkal nyertek. Mohácsi jó labdát kapott, be is fejezte Mohácsi egy kosárral. És onnétól valami eltörött Zalaegerszegen. Már az első derbin a Nyíregyháza ellen, az a -40. Szabó Zsolt állította meg Kertészt, muszáj volt neki. Még az Albát le tudta győzni, az ETE nyerni tudtak az alaiak. De hát ott is fogcsikorgatva, hát nem is az ETE volt mondjuk a találkozó esélyese, de azt még hozni tudták, és utána gyorsan jöttek egymás után a vereségek. Egy héten belül a két vasi riválistól kapott ki hazai pályán az ETE. Előbb a Falkótól 88-80-ra, majd a Körmentől 72-69-re, és onnétól már lehetett látni, hogy ez a csapat nem az, aki a felkészülés alatt sorra nyert. Megverték egyébként a Sopront is, akik most a táblázat élén állnak, de hát nem voltak akkor még 100%-os állapotban a csapatok.
Természetesen azért valamilyen szinten ez igaz volt az Etére is, de hát mindenképpen biztatóak voltak az eredmények. Egy falt a túloldalon Ilic, illetve kapitány Gellért pacsizott össze. 13:30-nál Ilic első hibáját követte el. Körtési dobhat 2 büntetőt. Jó az első. A paksiak 8-2-vel állnak egyébként, és a sördögöktől, valamint a Kecskeméttől kaptak ki. Kecskemét egy nagyon szoros meccs volt, 77-75, illetve ugyanígy 2 pont volt a Sopron derbi is, csak ott hazai pályán szenvedtek vereséget a paksiak, ami azért egy picit, hogy úgy mondjam, meglepő volt, aztán az eredmények további ismeretében már annyira nem is, hiszen a sördögök azóta is szárnyalnak, mindössze 1 vereségük van. 13:33, közte 20 most már, hogy ezt kosárlabdában említeni szokták. Darling jön majd vissza, közben Szabó Zsolt szerez Ilic elől egy labdát, egy gyors indítás, ezt pedig Körtési nem tudta átvenni. És egy időkérés az alaiaknál. 5 perc 53 másodperc van még hátra a nagy szünetig. 20 ponttal vezet az Atom. A második etap feléhez közeledve az Zalaegerszegen. Tamír, aztán Kertész. Tamír. Mohácsi. Ilic. Darling. Ilic. Kertész. Éppen még időbe letette, hogyha még a kezében maradt Kertész Dánielnek, akkor lépéshiba lett volna. Jó a +1, Kertész kosarát megadták akkor. A gyűrű fölül leszálló ágban ütött el, vagy ezt ítélték legalábbis a játékvezetők. Plusz még a szabálytalanság utáni 1 pont járt az Etének. És ösztönszerűen kapott bele a labda útjába Darling, a másik oldalon pedig egy csodálatos szerelés. Darling fogta meg egy pillanatra Robertsont. Innét az apró termetű amerikai fiú egy könnyékig fölment a gyűrű fölé, és ütötte el a labdát. Most viszont 2-t dobhat majd John Robertson. Jó az első. Három másodperc és a negyed feléhez érkezünk.
16-34 jelen pillanatban, és még egy büntetőt dobhat az Atom. Jó a plusz egy is. Elől maradnak a piros mezesek. Egy picit lopják az Ete támadó idejét ezzel. Mohácsi. Tamir. Mohácsi kérte vissza. Elsodorják Ilics kezéből a labdát. Ez egy alley-oop lett volna, hogyha úgy jön össze. Antoni Csanád 24-essel a pályán a vendégeknél. 4-3 a faltarány. 16-35-nél az alaiak támadhatnak. Tamir. Szabó Zsolt mellett. Fordult be, aztán Kertész megharcolt a labdáért. Ugye az étel jöhet majd az alapvonal mögül. Tamir, ő nem fogja a távolit elvállalni. Darling rohant egy nagyot. Nem sokat tévesztett, legalább az irányzék most jó volt. Körmendet még a Göcsej Kupa döntőjében épp a hármasokkal verte meg, vagy tudta megverni az Ete. Valami hasonlóval. Mint amit Antoni beemelt. Hát elsősorban Kusnyer volt elemében, hát azóta már az amerikai fiú kicsivel arrébb kosarazik. Cole, Darling, egy kettes, és még odaütnek a kezére, dobhat plusz egyet. Graham visszament Szlovákiába. Az új igazolások közül pedig, mint említettem, Zambic megsérült. Ilics pedig egyelőre adós a jó játékkal. Jó a plusz egy. Amúgy kiváló igazolásoknak tűntek az amerikai fiúk. Tehát Nathan Healy abszolút bevált az Eténél. Egy szép megoldás, Robertson. Graham irányító poszton nem váltotta meg a világot, de azért nem véletlenül választották őt a Göcsej Kupa legjobb játékosának, tehát ő azért megmutatta, hogy tud ennél jóval többet is. Darling pedig ott van a pályán. Egy távoli, ez nem volt túl jó kísérlet. És Darling egyelőre az ETL legeredményesebb játékosa, nagyot küzd. A fiatal amerikai fiú egyébként nagyon kis szótlan, kis csendes srác. Antoni Csanád követte el a faltot. Jó az első. 9 pontnál Darling. ...13-mal Daggett a legeredményesebb a mezőnyben. 11-el Robertson. És utánuk érkezik Darling 10 ponttal. De ez csak úgy érdekességképpen említem, még közel sincs vége a találkozónak. Gyűjtenek még azért pontokat a játékosok. Daggett. Szabó. Jó a kettes. Szabó Zsolt első kosara volt ez. 21-42, éppen kétszer annyi pontot termeltek a pirosak.
mint a házigazda csapat. Szerencsével kerül vissza Kertészhez a labda. Annyira átlátszó volt, hogy az lett volna az érdekes, hogyha ezt nem lopja el a paksi játékos. 21-44, 15-nél jár most már Daggett. Ilic ellépte. Kertész helyén Velkei a folytatásban. Torcida végig biztatja az alaiakat. Ugyan 15-20 fós csoportdobokkal felszerelve ott a rövid oldalon a paksi palánk mögött. A folyosón. És azt hiszem, hogy ő előttük le a kalappal. Ilic. Szabó távolról. Ez most nem ment be, Velkei kezébe pattant a labda. Ilic. Darling. Honnét jött vissza. Darling ott marad a gyűrű mögött, fölött. Ez is keresztbe csorgott a gyűrű tövénél. Tóth pedig kényelmesen emelgethette föl háromszor is a labdát, amire be tudta terelni. Ha Darling megsérült, akkor azt hiszem, hogy az eténél nagyon nagy probléma lesz. Rosszul érkezett a talajra, rosszul fogott talajt a lábával. Darling Cole. Ott van Szalai doktor, ott van Kuszel Gábor, a Zete gyúrója. Azért borzasztó sokat kivesz egy játékosból, hogyha ott el kell háborúzgatni a palánk alatt, és esetleg váltott emberekkel találkozik, nem mindig ugyanazok, akik azért próbálják őt kiszorítani, ez eszi az energiáját az embernek. És azért nagyot küzdött Darling. Anthony. Ez most nem akad be. Velkei Daggett mellett próbált ellépni, aztán Ilicnek adott egy labdát, és ennyi volt. ...21-46-tal zárul az első félidő, és körülbelül erre lehetett számítani a találkozó előtt. Elkezdődött a második félidő, 21-46 az állás. Szabó, aztán Körtélyesi, Anthony, jön az árás Tóttól. Daggett, aztán Szabó emeli rá, dob egy hármast. Szabó Zsolt 5 pontos ezzel. 22-11-re nyert a második felvonást az Atom. Gáspár. Egy kettessel. Darling ott van a pályán, tehát nem volt komoly a sérülése. 23-49. Daggett. Tóth Ádám kezéből kivarázsolták a labdát. Ugyanezt megtette Szabó.
Aztán Ilic állította meg Dagetet. Oldalról Szabó. Egy látványos átadás, amiből Körtélyes is szerzett egy duplát. 3 pontnál jár, 23-51. Gáspár. Darling. Kertész. Gáspár, Darling. 12 pontnál Darling Cole. Daget. Aztán Körtélyesi kapja. Tóth Ádám, oda tudott piszkálni Mohácsi. Gáspár nem tudott Antoni mellett belépni. Kertész, jön Ilicstől az árás, kikerülte Daget. Egy sapkába belelépett Kertész, Tóth Ádám paskolta vissza a labdát. A Torcid előtt pedig le a kalappal, továbbra is azt mondom, nem fejeket követelnek, hanem szurkolnak. Ilic, Mohácsi, muszáj volt eldobnia. Az utolsó pillanatban eresztette meg a távolit. Daget. Nem pottyan be, Ilicnél a hiba. Kettőt dobhat majd. Harry Daget. 25-51-nél, tehát 2 büntető. Jó az első, 16-nál az amerikai fiú. És már 17-nél. Darling. Mohácsi kapja. Gáspár sprintelt egy nagyot, hogy átérjen a túloldalra. Csanád, Antoni Csanád volt vele szemben. Ilic ellépte. Daget. Ott maradt Szabó, dob egy triplát. Gyors egymás után kétszer vette be távolról az alai gyűrűt. (56-25). Úgyis lépésgyanús volt, aztán a visszapassz sem jó. Jön Kis Raúl Gáspár helyére. Bele tudott kapni Kertész a labda útjába. Pontosabban a labdába. Darling. Őre nem lehet panasz a mai meccsen sem. 14-nél jár, küzd, hajt. Illetve Mohácsiról mondható még el, valamint Kertészről ugyanez, aztán hogy milyen sikerrel veszik az akadályokat az egerszegiek, az már egy más kérdés. 27-59. Valamivel több mint 4 perc telt el a harmadik felvonásból. Kertész. Ilic. 7 pontnál jár.
29-59. Jó befutás, Körtélyesi, könnyű kosár. Mohácsi, ő is dob egy triplát. – 32-61. Megint ott marad Antoni, ez most nem megy be. Ilicshez kerül a pattanó. Darling. Kertész. Elhozza Szabó. Ha nem nyúl bele Körtélyesi, még lehet, hogy visszapörgött volna a labda a gyűrűbe. Így biztos, hogy nem lesz 2+1. Jön majd Baki. Körtélyesi helyére. Szabó Zsolt pedig büntetőzhet. Ez volt a harmadik hibája a Darling Cole-nak. Ilics helyén Tamír a folytatásban. Tehát 2 büntetőt dobhat Szabó Zsolt. Jó az első. Ha a második is bemegy, akkor ő is eléri a 10 pontot. Jones érkezik a helyére. Darling. Mohácsi. Kis Raúl. Mohácsi. Darling. Nem volt szerencséje most az egerszegi játékosnak. Baggett. Megy horog. Jones szedi a pattanót. 2 dobás jön majd. Jones büntetőzhet. És Cole-nak ez volt a 4. faltja, tehát ő a kipontozódás szélére kerül. Ilics jön majd vissza a helyére. Közben Jones bedobta az elsőt. 7 pontnál jár. És bent van a második is. Cole jól játszott. Nem irigylem Milos Porárt, hogy egyáltalán merre induljon meg. Ilics. Ő addig van Zalaegerszegen a tervek szerint, amíg Blackley föl nem épül. Baki. Gyűrű tövén landol a labda. Velkei. Ilics. 9 pontos. Egyébként 20%-kal dobott az Ete az első félidőben, 60-nal a paksiak. 11/0 volt a távoli kísérlet a Zalai oldalon. Ugyanennyi kísérletből 4-szer betaláltak kintről a vendégek. Tamirnak a második faltját könyvelték el. Jonesnak megadták a 2-est. A +1 kimarad.
lépés gyanús volt, hogy betáncolt Velkei. Tamir szerzett lepattanót. Jonesnak fújják a faltot, ha jól láttam, így van, 11-es számot mutatják a zsűriasztal felé. Daniel Tamir büntetőzhet, Jonesnak ez a harmadik faltja volt már. 34-67, valamivel több mint 2,5 perc van még hátra. Ebből a negyedből, már mint a harmadikból. Jó az első büntetője Daniel Tamirnak. Második lejön. Maradt 2 pontos, 4 büntetőből 2-t bedobott. 35-67. Tamir most már 3 faltnál van. Tóth Ádám első büntetőjét értékesíti. Közben Tóth Ádámnak kiabálják a VTE ultrák, hogy gyere haza. Jó a második büntető is. Baki, Antóni, Körtélyesi, Jones, illetve Daggett a pályán, most a vendégeknél. Velkei, jó a 3-as. A második tripla az alaiaknál. Jones egy duplával. Kis Raúl kezét ütötte meg Antóni. 38-71. Szabó Zsolt érkezik a fiatal játékos helyére. Ilics. Lábhoz jött a labda, Tamir nehezen tudta megfogni. Aztán Körtélyesire mutatnak rá a játékvezetők. Nem is 4-essel, 44-essel játszik Körtélyesi Gergely ezen a meccsen. – 38-71. Gáspár. Egy perc, 15 másodperc, mire ezt kimondom. Jones. – 14 pontnál jár. Kis Raúl. Lejön a távoli. Körtélyes egy könnyű kosár az indulásból. 38-75. Ilics. Tamir szedi a pattanót. Velkei. Ez is bemegy. Legalább benne van annyi spiritus, hogy a távoliakat berámolja. Egyébként borzasztó jó keze van Velkei Jánosnak, de
Nem tudom, hogy milyen kedvel játszik ezeken a derbiken Jones. Egy időkérés, Gerald Jones 16-nál jár, 41-77, és egy időkérés. Sőt, már nem is időkérés, úgy néztem az előbb, hogy még van annyi vissza, nem néztem fel az órára, közben leperegtek a másodpercek, ennyi volt a harmadik negyed. Tehát 77-41-ről folytatódhat majd, egy picit most elaludtam. Még 10 perc a mérkőzésből hátralévő idő. Gáspár elengedi a távolit, Jones szedi a pattanót, Robertson 41-77, Körtési, Szabó, Robertson. Az átadásba bele tudott nyúlni Mohácsi. Velkei, Gáspár. Baki állította meg egykori csapattársát szabálytalanul. Bakinak ez volt az első hibája. Singer. Belkei volt kénytelen ütközni Szabóval szemben. ...41-77-nél a vendégek jöhetnek oldalról. Körtélyesi. Baki mutatta be egy pillanatra, hogy majd ő ráemeli, Szabót hozták játékba, végül ő pedig beejtette az alai kosárba a labdát. Szabó zsákol egyet. Nem tudom, van-e még ennél lejjebb az egerszegieknél. Jön majd vissza Darling a 4 faltjával. Aztán Mohácsitól lopják el a labdát. Robertson dobott még egy 2-est. Maradtak még azok közül a szurkolók közül, akik itt fejeket követeltek. De hát körülbelül ezt akarták, hogy váltsanak edzőt, illetve játékosokat.
Velkei 41-83. Zinger, Mohácsi. Egy támadóként volt a könyök Mohácsinál. Robertson kéri el a labdát. A sarokból a rádobás nem megy be. Robertson emelkedett, nagyon magasra is ütötte hátra Bakihoz a labdát. Baki kapja vissza, Körtélyesi, Szabó. Kényelmesen ment be Szabó Zsolt. 41-85. Velkei kereste a dobópozíciót. Kijött ez is, elég mélyről. Zinger nyúlt. Szabálytalanul a labda felé érte el Jones kezét, ezt fújták a játékvezetők. Ez volt a harmadik csapathiba az alaiaknál. Vigyezetéjé a labda. Nem tudni, mi a megoldás. Most a Paksot feltétlenül nem kellett az Etének megverni, tehát nem az a kategória a Paks, aki ellen vérmes reményekkel szállhattak harcba. De hát mondjuk a Mavccal, tehát a közvetlen riválisokkal azért egy szoros meccset mindenképpen vártak volna a szimpatizánsok. Jön Kertész Velkei helyére, és hogy lesz-e megoldás az egerszegi kosárcsapatnál. Vagy egyáltalán mi a megoldás, azt szerintem sokan nem tudják. Jones első büntetője jó, a második kimarad. 41-86. Jön Ilic. Zinger helyére. Gáspár. Gáspár emeli föl a távolit, nem megy be. Kól elmegy a labdáért, aztán Tóth Ádám tépte le a levegőből, és markolta meg. Robertson. Bónuszban van egyébként a paksi csapat. Jones. Marad a vendégeknél a labda. Robertson. Darling. Ez sem megy be. Gáspár nyúlt oda bal szerencsésen Baki felé. Két büntetőt dobhat majd Baki Gergely.
Az első kimarad. Kimarad a második is. Jones szabálytalankodik. Negyedik hibája volt ez, 41-88, második csapathiba a vendégeknél. Lassan-lassan közeledünk a záró felvonás feléhez. Darling. Antoni, Jones, Robertson, Tóth Ádám. Kertész szabálytalankodott, újabb büntetők jöhetnek majd. Tóth Ádám dobhatja az egypontosokat. Nyolc egységet gyűjtött eddig Tóth Ádám, és meg lehet a 9. Ez most nem ment be. 43-89. Mohácsi Gáspár. Ilics vitte egy kicsit ölbe a labdát, aztán jól tette föl Ilics. 11 pontos. 45-89. Jones kezéből kicsúszott a labda. Darling most nem tudta jól föltenni, Ilics szabálytalankodott, muszáj volt neki. Neki is a negyedik hibája ez. 3 egerszegi játékos játszik, 4 faltal most már. Robertson közben bedobja az első büntetőt. Meg a másodikat is érkezik Markovics a vendégeknél. Darling, jó a 3-as. 19 pontnál Darling Cole. 48-91. Jones. Tóth Ádám. Megharcolt ezért a kosárért. 10 pontnál Tóth. Kertész. 48-93. Ez nagyon elment oldalra. Jones elsőre nem tudta jól visszatenni, másodjára pedig elhozta előle Ilics. Tóth Ádám harmadik hibája volt ez, oldalról jöhet az Ete. Kertész. Darling, ez most nem megy be. Jones hozta el a pattanót.
Kevesebb, mint 3 perc van még a meccsből, Markovics hátra. Robertson. Tóth Ádám vállalkozott egy triplára, megtehette. Van annyi a két csapat között, hogy ez is beleférjen. Ráadásul még a lepattanó is visszakerül a pirosakhoz. Gáspárral szemben szabálytalankodott Markovics, ez volt a 4. csapathiba a vendégeknél. A 22-essel Gulyás Milán játszik. Elnézést érte. Darling. Tóth Ádám szabálytalankodik, ezt ítélik. Törölni kell. A 4. hibája volt ez Tóth Ádámnak. (48-93). Darling bedobja a második büntetőt, így 20 pontnál most már az amerikai fiú. Egy kényelmes kosár, Robertson. Most már csak az lehet a cél vezeténél, hogy 100 alatt megúszta, még ebben az 1:47-ben. Kerkai is a pályán. Robertsonnak is a 3. hibája volt, ez nagy jelentősége már nem lesz a dolognak. A második bemegy. 50 pontnál az Ete, 95-nél a Paks. Gáspár fogta meg egy pillanatra Robertsont. Újabb 2 büntető következhet, csak ezúttal a túloldalon. Gáspár pedig kipontozódott ezzel, jön vissza Kis Raúl. Jó az első, Robertson is eléri a 20 pontot ezzel, és most már 21-nél tart. Miholics Bence érkezik 6-ossal. Kertész, Kerkai, Ilics, Darling jókor ért oda, jól tette vissza, 52-97. Jones szerez egy duplát, és a következő kosár
A 100. pont lehet a Paksnál. Közben szabálytalankodik Miholic. Jó az első büntető Kertésznél. A második lejön, nem tudta visszatenni Darling. Antoni. Picit elkapkodta John Szedi, ez a 100. pont, illetve a 101. Jared Jones, nem tudom, hogy mi a szokás Pakson. Kell ilyenkor valamit rendezni a társak felé. Darling. Szerintem mindenki azt várja már, hogy legyen vége ennek a meccsnek. Tóth Ádám, ez sem megy be. Próbálkozott kétszer Tóth Ádám, mondom, megtehette, hiszen bőven van a két csapat között. Talán 50 nem lesz közte különbségbe. Kerkai, így nem, 53-101 a vége. És valami megoldást valamikorra, most már azt nem lehet mondani, hogy gyorsan, mert azt hiszem most megfontolt döntéseket kell hozni majd a csapatnál, hogy ebből ne B csoport legyen. Megköszönöm a figyelmüket, egy remek mérkőzést láttunk a női meccsen, itt pedig egy zalai szempontból kevésbé remeket, ahol könnyedén nyert a Paks. A Zete ellen a vége 101-53 lett. Az atomvárosiaknak további kellemes hétvégét kívánok mindenkinek, viszontlátásra, viszonthallásra.